internetezni akarsz? Nem? Igen, meg Tamás, te is valamit, mert akkor csatlakozzatok fel, mert van még 6 napom és még mindig van 5 gigám. Ezt az előbb is elfelejtettem neked mondani. Megosztod? Megosztom az de már 6 napon van még, mert ugye 10 giga internetem van, abból már 5 van még hátra, tehát úgyse fog elfogyni nekem. Az előbb elfelejtettem, amikor jöttünk ide Milánnak mondani, hogy ne unatkozzon. Nekem is mind a kettőn, az egyiken 8 giga, a másikat 6 giga, egyiket se használom. Hát akkor oszd meg. Duty free, az még drágább, mint a boltban. Jó, mondjuk a Jack Daniels nézem, az nem, az ugyanannyi, mint az Astában, úgyhogy, de hát az se duty free. Hát mert az a reptéren úgy vannak vele, hogy úgyis kénytelen megvenni az utas, ha már nem engedjük be, hogy behozza a csomagba. Feladatba be lehet bármi szinten, csak az a lényeg, hogy a kéziben ne legyen semmi. A feladatkodnyászban lehet bármennyi mennyiségű alkohol, cigaretta, ilyen kés, ezek minden lehet, de csak a feladatban. Nem lehet eltérni ha épít az ember egy házat, a környezettől nem lehet eltérni. Minimális az eltérés. Az oldalas. Ja, tök ugyanaz mindegy. Bár csak egyik az enyém lehetne. Csak olyan annyiba kerül egy szar flat, hogy otthon a Balatonnál már egy villát veszek. Egy lakás, hát, egy ilyen... Pontosan, hát 40 millió forintért láttam, néha, hogy unatkozom, nézegettem az árakat Magyarország, Balaton, Kacsalábon forgó lakás 40 millió forintba került, láttam a hirdetést. Mármint az építészeti stílus, amiben csinálják. Hát igen, maga az épület, az szép, mert az... Hát ez egy kicsit sok lett ez a cseresznye, Hát egy kicsit túlzásba vetted a cseresznyét. Na gyerekek, itt vagyok. Oxfordba. Ide találtam, kalandos út volt, ahogy már láthattátok. Autóval mentem, illetve jöttem. Telefonom sajnos nem működik. Ez a SIM-kártya itt nem működik, úgyhogy telefonhívásokat nem fog tudni bonyolítani, és a mobil internet se fog menni. Koszos online-chat. Nem tudom, ki fogom próbálni, hogy a Google Maps működik-e offline módba, mert lementettem Oxfordnak a térképét. Már tudom, hogy hol van a buszmegálló, hova kell menni, és egy heti jegyet fogok váltani, és akkor annyit megyek a busszal, amennyit akarok. Ez a szobám, még nem pakoltam ki. Nagyon frankó kis szobácska. És na, kicuccolok, van itt nekem szekrény, minden, ami kell. Tényleg. Jobb, mint az otthoni. Tényleg. Wi-Fi van, úgyhogy azon keresztül tudom veletek tartani a kapcsolatot. Lehet majd csinálok egy kis live-ot is, nem tudom, de a GoPro perceken belül lemerül, úgyhogy ezt rárakom a töltőre. Kipróbálom, hogy ez működik-e.
ez a cucc, amit én ide vettem, mert elvileg ugye ez azért van kitalálva. Első ugye a kamera töltése. Nem tudom, hogy lehet-e így menet közben megdugni. Jaj, ez kell egy másik átalakító, várjál, Lali. Ugye ehhez kell egy plug, amit nem tudom hol hánytam el. Nem biztos, hogy itt van, hanem másik táskába. Akkor ez itt lesz valahova begórva. Gyerekek, annyi cucc van nálam, ilyen technikai cucc. Bocs, közben lemerül a kamera és megszakad a kapcsolat, de ezt már most nem tudom másképp megoldani. Valahova beszórtam ezeket a csatlakozókat, csak úgy random. Hogy már pont a plugot ne találjam meg. Né. Hordozható töltő. Repcsijegy. Alvómaszk. Hát hol van a plug? Ja, itt van, jól van. Jó van, megvan legalóan. Na, ugye ebbe kell egy ilyen. Hát csak ez ilyen nagy, arra kell toljam a éjjeli szekrényt, kicsit kijjebb húzom. No problem. Ne. És akkor ebbe megy bele a USB kábel. Nem merültetek még le? Nem. Ez mini USB. Hogy megy ez bele? Így megy ez bele. Megkeresek egy normális konnektort. És ha most megdugom a GoPro-t, akkor nem csinál semmit. A ledeket meg kikapcsoltam rajta. De igen, így nem tölt, csak hogyha kikapcsolom, megdugom, és úgy kezdem el. Na, szóval ki fogom pakolni a cuccomat, és mivel hogy itt még csak 12 óra 21 van, el fogok menni, felszállok az első buszra, és megkeresem a sulit, hogy hol van. Mert holnap reggel, hogyha esetleg még lesz egy kis papírmunka, korábban fogok bemenni, de szeretnék megismerkedni a környéken, meg egy-két dolgot venni, fogkefét, meg tusfürdőt, amiket nem hoztam magamba. Az viszont csak benn van a városközpontban a Tesco, ami hát 5 mérföld, nem, 4 mérföld, vagy mennyi ez? Sok. Na, szóval buszozni kell. Közben próbálok addig rátölteni a GoPro-ra, míg pakolok, és akkor viszlek benneteket magammal. Itt a Park and Street 9. Megtaláltam a sulit. Egy kis kóvágás után, nem is kis kóvágás után. Álljál, melyik irányba vagyok én most? Hát nagyon kalandos utam volt idefele. Jaj, de jó, hogy titeket szembe kap a nap. Át kell mennem másik oldalra. Amoda. Jönnek az autók. Itt úgy látom, hogy itt bevett szokás, hogy a piroson kelnek át a gyalogosok. Nem is nagyon látok itt zebrát, tehát olyan hagyományos értelembe vett zebra nincsen, csak ilyen pöttyök vannak felfestve, meg ilyen könyörgős szisztéma. Szóval ide fogok jönni minden nap. De most elindulok csorogni, és megnézem, hogy mit lehet itt látni. Na, az történt, hogy ugye, mivel a telefon nem működik, nem hajlandó rácsatlakozni a hálózatokra, ezt már mondtam a live-ba. Kénytelen voltam, mondom, szerezzünk egy offline térképet akkor, és akkor bejöttem ide el ne hagyjam már a buszjegyemet, mert akkor leszek csak szarba. Most vettem 15 font 50-ért egy heti jegyet, ez így néz ki. Van itt egy vonalkód, ilyen instant laminát, tehát a buszsofőr azonnal laminálja neked ezt a cuccot, és gyakorlatilag érvényesség ideje július 11, tehát július 11-ig én Oxfordba ezzel a jeggyel bármelyik buszra felszállhatok, és annyit utazok vele, amennyit akarok. Amennyit nem szégyellek, de most nem fogok buszozni, két okból se.
Egyik az, hogy nem biztos, hogy nem vagyok benne biztos, hogy megtalálnám a megfelelő busz megállót. A másik meg az, hogy Popi ajánlotta nekem, hogy sétáljak itt körbe és nézzem meg, hogy milyen csodálatos dolgok vannak itt. Úgyhogy ezt fogom tenni. És nektek is mutogatok egy-két dolgot, amíg a GoPro le nem merül. Kicsit töltöttem rá, de van még egy pótaksi nálam. Na, szóval nem is tudom, merre jöttem itt tehát. Elkanyarodtam. Gyönyörséges helyek vannak itt. Ebben a sikátorba mentem, tévedtem be valahol. És na, ez az a zebra helye. Ez né. Tehát ez a cucc. Megnyomod a gombot, kapsz egy libacombot. Vagy nem. Hát nem várja meg a zöldet, hanem megy. Én meg nem látom ebbe a szemüvegbe. Olyan halványan világot. Tehát ha nem jön autó, akkor átmegy. Kész. Én azért megvárom. Ha megnyomtam a gombot. Na mi van? Szerintem a helybéliek tudnak valamit és tudják, hogy úgyse lesz zöld sose. Zöld lett. A türelem tornaterem. Szóval van egy rakás ilyen turista csoport, de szép az a cucc, az épület. Erre jöttem, csak mondom, ott letértem a kis utcába, amerre nem kellett volna, és bementem ilyen sikátorba. Hát ez a kérdezőskörök. Na, akkor mondom az elejétől. Tehát leszálltam a buszról a központba. Megkérdeztem a sofőrt, hogy mondja már meg, hogy merre van a City Center, mert én ugye fingam sincs. Elég mogorva volt, biztos rossz napja volt. Mondta, hogy az a végállomás, ott mindenki leszáll, különben is azt kész. Hagyjam őtet békén. Jó, rendben van. Szóval akkor leszálltam a központba, város központba. Okay. És közben úgy próbálom tartani a kamerát, hogy a hátteret is lássátok, ne csak mindig az én fejemet, mert az látható eleget. És elkezdtem csalogni, de mondom, melyik irányba induljak el. Először is mondom, be kell szereznem pár szükséges dolgot. Látod, nincsen zebra, csak ilyen pöttyök vannak felfestve, mint lehetséges gyalog átkelő. És itt nem is látom semmit. Itt a emberke. Nyomjuk meg a gombot. És várjunk a jelre. Na. Szóval megtaláltam a Tesco-t, úgy találtam meg a Tesco-t, hogy beszólítottam az első fagyi árust, aki nem beszélt angolul. És de megmutatta volt a Tesco, az a baj, hogy nagyobbat vártam. Minimum egy olyat, mint az otthoni, és nem olyan volt, csak egy kis de meg tudtam benne venni mindent, ami nekem kell. Mert sose lesz zöld. Egy fogkefét, tusfürdőt, dezodort, tudod, ilyen apróságot. Megvettem egy 4 Snickers-t, másfél fontért. 4 darab Snickers. Ez jó volt, na. Egy véletlen bekeveredek valami turista csapatba, és még azt hiszik, hogy nem vagyok helybéli. Okay. Mindjárt elvegyülök köztük. Na, és akkor hát mondom, utána kértem a Tesco, mondom, hogy merre a lófaszba menjek. Mert ugye szándékom van, mondom, itt előttem az egész délután, akkor megkeresem a sulit, csak nem tudtam, hogy milyen irányba nézek. Ugye nincs GPS, nincs Google Maps, nincs lófasz sem. Egyébként nem tudom, ez a Google Maps mire jó, mert otthon lementettem az offline térképet, és nincs benne. Tehát fasz se tudja. Na, nézzétek már az utcát is közben. Mindenki szembe jön. És na mondom, akkor kérdezősködni kell. És ugye már az első ízével így jártam, hogy na mondom, utána megláttam egy térképet nézelődő ázsiai turista csapatot,
Na mondom, ők náluk, hogyha térkép van, akkor biztos tudják, merre kell menni. Úgyhogy tőlük kérdeztem meg, hogy és merre tovább, és elkezdték magyarázni, mondom, hogy hol tudok venni ilyen térképet. Mert mondom, hogy ti hol vettétek, hol tudok venni egy ilyen térképet. Aztán nem tudták elmagyarázni, annyira nem tudták elmagyarázni, hogy hol kaphatok ilyen térképet, hogy inkább nekem adták. Úgyhogy kvázi Einstein-doltam a térképüket. De az egy turista térkép volt egy bizonyos út ezerről, úgyhogy elindultam az orram után az egyik irányba, és akkor láttam egy olyat, hogy Information Center, és akkor láttam ott áll kint egy hölgy, és ilyen, mit tudom én, ilyen kulcstartó vagy izével valami passzol a nyakába. Na mondom, akkor ez biztos itt dolgozik, információs, ez neki a dolga, úgyhogy mondom, akkor segítsen, és akkor mondja meg nekem, merre van az utca, az a Park Street 9, amerre én akarok menni. És szépen el is magyarázta. Mondom, csak egy kicsit tévedtem, mert végül ideértem. Úgyhogy, hát én meg bementem. Láttam, hogy ilyen, milyen az ajtózár, ilyen, tudod, ilyen nyomógombos, de amúgy nyitva van ilyenkor még nappal, hivatali időben. Bementem szépen, az emeleten ki volt írva, merre van az iskola, ki volt táblázva, szépen felmentem, bennült az igazgatónő, megismerkedtünk, nice to meet you, Stu, megkínált egy kávéval, megittem az első angol kávémat, nagy volt, teli bögre volt, nem izé, de nem is az a teljes kávé volt, hanem rendes kávé, csak olyan nagy, sok vízzel. És kitöltöttük a papírokat, beszélgettünk mindenféléről, kifaggatott töviről hegyire, és kaptam tőle ugye egy csomó útmutatást, mondta, hogy most próbáljam egy körbe sétálni itt a helyet. Már most nem is tudom, hogy merre vagyok, fingom sincs, csak elindultam egy irányba, tök mindegy, majd valahol kiukadok. Nézzétek, milyen szép vár van ott, úgyse látjátok, mert messzi van, de olyan szép bástyája van. Innen egy 50 mm-es nyomok róla, egy fényképet. Megláthatjátok, hogy fényképez a profi. Apertura mód. Bemegy ez az autó, akkor jó is lett. Tökéletes munkát csinálok. Na, szóval Popitól kaptam egy másik térképet, amit bejelölte, hogy hol vagyok én, meg hol van az iskola. Elfelejtettem közben megkeresni, ajánlott egy kávézót, úgy hívják, hogy Yellow Submarine, mint a nótát, mint a Beatles nótát. Sárga tenger alatt jár, az ott van a suli mellett, csak most annyira izgalomban voltam, mondom, most el kell mondjuk mindent, be kell kapcsolnom a kamerát, hogy az véletlenül lemaradt. Na mindegy, na. Nézzünk körbe, hogy mi van itt. Mi található itt. Szóval az első akadályokat sikeresen vettem, nem jöttem zavarba sehol tulajdonképpen. Sokan már elfelejtek ugye a mai világban, fiam, ha idegen helyen vagy egy idegen városban, kérdez, leszólítod az embereket az utcán, én leszólítottam egy csomó idegent, és tehát nincs rájön senkire, hogy most az itt lakik, vagy csak itt nyarava. Kész, hát ezt akkor azt mondta, hogy bocs. Vagy volt olyan egy diákcsajt leállítottam, azt mondja, hogy bocs, de nagyon sietek, oké, hát akkor siessél. Na, van itt elégen, nézzétek, milyen szépséges ez a busz. Ezzel lehet menni városnéző túrára, ez a City Sightseeing Oxford. És ugye, amit látható, itt a másik oldalán van a busznak az ajtó. Na. Oké. Na. Most menni fogok, az közben kikapcsolom a kamerát, majd ha látok valamit, ami nem úgy néz ki, mint egy tatarozás, egy építkezés, akkor majd azt meg fogom nektek mutatni, meg le is fogom fotózni.
A fotók meg be lesznek vagdosva a videóba. Ez nem tudom mi, ez ilyen múzeumnak tűnik nekem. Oké. Free admission. Ingyenes belépés. Ingyen se érdekel. Kultúrbarbár vagyok, mint tudjátok. Oké. Na. Ettem, ittam. Csoki van a táskába. Víz van a táskába. Szerintem most csavarogni fogok. Nincs már szükséglete. Annyi.